több helyen is visszaléptette jelöltjeit a Momentum az esélyesebb ellenzéki párt érdekében. Pest-Szentlőrincen például Nagy Károly lépett vissza Kunhalmi Ágnes javára. A Momentum ifjúsági szervezetének vezetője, aki ezt megelőzően a liberálisok tagja volt, egy korábbi nyilatkozata szerint nem híve az összefogásnak. Változott-e a véleménye? Erről is kérdezzük Nagy Károlyt. Tényleg volt liberális is? Jó estét! Jó estét kívánok! Igen, én is magam a liberális sok ifjúsági szervezetének voltam tagja. És akkor miért a Momentum a végén? Hát ez úgy történt, hogy a liberálisok kiálltak egy nyilatkozatba Botka László mellett, és a ő tervei mellett én ezzel nem értettem egyet, nem gondoltam volna, hogy nekik fel kéne mászni az MSZP-s listára, és nekem itt egy ilyen értékalapon döntöttem a kiválasztást. És hogyha ez volt az értékválasztás alapja, akkor jól tettem, mert végül is felmásztak Bőszanet révén a listára, hogy az szóhasználatát aztán. Viszont ön volt az, aki nem biztos, hogy momentumos elnökségi döntés alapján, de elsőként lépett vissza a momentumos képviselő jelöltek közül, méghozzá Kunhalmi Ágnes javára. Az akkor meglepő volt, mert nem hallottunk róla, hogy volt döntés, ez egy magánakció volt először? Egyáltalán nem. Ott a kerületben volt más előtt, aki magánakciózott. Én azonban megkérdeztem először az alapszervezetemet, majd aztán az elnökséggel közösen egyeztettünk erről, és nem csak én, hanem három másik jelölt együtt lépett vissza az adott körzetekben, ezzel támogatva ellenzéki sikert. Viszont nem híve az összefogásnak mégsem, ennek a nagy összeborulós együttműködésnek. Ezt azért magyarázza el, tehát úgy gondolja, hogy egyes egyéni választókerületekben van értelme, országos szinten pártok között pedig nincs? Így van, ugye ha egy nagy lista lenne, azt elég nehezen lehetett volna összehozni, és itt a pártérdekek azok szemben állnak egymással. Én nem tudom elképzelni azt, hogy normálisan be lehetett volna mutatni egy olyan mondjuk árnyék kormányt, ahol demokratikus koalíció gazdaságminisztere, vagy mondjuk a Momentum akár külpolitikai miniszteri posztot kapott volna. Én úgy gondolom, hogy az elmúlt egy-két-három évben a pártok arról beszéltek, hogy összefogás vagy nem. Mi a Momentumban arról beszéltünk, hogy milyen vízióval állunk oda a célvonalhoz, és mit kínálunk a választóknak. De arról is beszéltek, hogy kormányváltást akarnak, ugye ön most tett is ezért. Így van. De ez most az a szemreányás, most hallotta, nem tudom mennyire figyelte, Szabó Tímea volt itt ön előtt, hogy mondta, hogy az Együtt is, az LMP és a Momentum is ott áll még a versenyben, a harmadik kerületben, az ő körzetében, miközben mindenhol azt mérik, és minden intézet azt méri, hogy ott ő az esélyes, a fideszes kihívóval szemben, Mentzer Erzsébettel szemben. Akkor minek állnak még lábon? Vagy most ne kérdezzünk más pártra, a Momentum miért tart ki? Hát ugye azt kell látni, hogy a koordináció, illetve a siker, az ellenzéki siker nem a Momentumon múlik. Lehet, hogy az én körzetemben rajtam is múlott volna, vissza kell gondolni, 2014-ben Kunhalmi Ágnes 56 szavazattal kapott ki, a közös ország mérése pedig azt mutatta, hogy nekem olyan 2400-3000 szavazom lenne. Én, ha a talpon maradtam volna, és másnap felkeltem volna, és egy hasonló 2014-hez hasonló eredmény született volna, én nem tudtam volna a tükörben nézni. Megmondom őszintén, és felelősségemnek éreztem azt, hogy segítsem azt, amit az emberek akarnak a kerületben, és ezért is léptem vissza ott. A többi kerületben nem a Momentumon múlik, hanem azon, hogy a két nagy szekértábor, a MSZP, illetve a Jobbik meg tud-e állapodni, vagy sem. Általában a nagy pártok, vagy ez a két szekértábor szeret a kicsikre mutogatni, azonban látni kell, hogy ez nem rajtunk múlik. Azokban a kerületekben, ahol talán még rajtunk is múlhatott volna, ott megtettük a megfelelőt. Bejutnak a parlamentbe? Én úgy gondolom, igen. Elég jó esélyünk van rá. Az elmúlt egy héten nagyon-nagyon pörgött a kampányunk, az előzetes számokat is túlhaladtam. Előzetes mert ilyenkor ez hogy van tényleg? Tehát most visszalépett az egyéni választókerületben, tehát nem képviselőjelölt. De most akkor mi a munkája ebben a kampányban? Mert egyébként ott lett volna bőven. És van is még, tehát ott is helyben is igyekszem kampányolni, de tegnap például Fekete Győr Andrással Bicskére utaztunk, ahol a helyi jelöltet mutattuk be, Molnár Dánielt. Ma reggel vagy délben sajtótájékoztatót tartottam ugyancsak Fekete Győr Andrással, most itt vagyok, holnap Kaposvárra utazom, a helyi diák tüntetése, amit momentumos aktivisták is szerveznek. Tehát megy a munka, sőt, sok feladatunk van, mindenki teszi a dolgát. Nem ússza meg, mert hogy tudom, hogy focizni készült,
és úgy tervezte az életét hajdanában, hogy majd világhírű futballista lesz. Nyilván az ember, hogyha bekerül egy futballakadémiára, akkor tele van reménnyel, hogy most akkor előtte kinyílik a világ. A Puskás Akadémia labdarúgója volt, ugye? Igen, ott focista. Miért nem lett világklasszis focista? Hát ha gyorsan válaszolnék arra, mert nem vagyok olyan tehetséges, mint azok, akik világhírű focisták lesznek. És egyik se az, egyetlen magyar sem, mert hogy egyikből sem lett az elmúlt 10-15 évben, amióta akadémiák vannak. Ugye itt az a probléma, hogy vagy én azt látom legfőbb problémának, hogy az akadémiák azok víziómentesen próbálják csinálni azt, amit csinálnak. Én is azt tapasztaltam, hogy nem az volt a fontos soha, hogy egy-egy tehetséges gyermeket, focistát fejlesztenek, hanem sokkal inkább az, hogy a csapat eredményes legyen. Mert az edző abban érdekelt, nem? Mert hogy az edző abban érdekelt, és ez pontosan azért van, mert nincs víziója a magyar futballnak, meg úgy az országban rengeteg dolognak nincs víziója, és ennek a következménye a cudar futball. Tehát, hogyha Karcsinak jobban súlypont emelkedési az ön példájánál maradjunk, vagy sokkal stabilabban beszél a keresztlabdákat, ettől az edző nem lesz jobb. Ettől az edző... Viszont lehet, hogy jó edző. Ha nyer a csapat 2-1-re a Mivaj Bürgözd ellen, így akkor van. Viszont az edző állát veregeti mindenki, csak ő nem lesz futballista. Így van. Nyilván itt rengeteg egyéb eset is van, tehát volt 13 éveseknél lehet, hogy valaki sokkal nagyobb növésű, gyorsabban fut a pályán, őt inkább beteszik, mint egy kisebb méretű gyereket. Rossz a kiválasztás, és ezt én értem, a rengeteg pénz, az irgalmatlan pénz, ami felcsútra áramlik a Puskás Akadémiába, tehát azért 10 milliárd forintról beszélünk már TAO pénzként, az ott látszik? Hát látszani látszik kívülről, nagyon szép stadion épült, meg fejlett meg. Tehát ilyen szempontból látszik, a futballban nem látszik, én szoktam mondani azt, hogy a felcsúton nem csak a közpénz veszti el közpénz jellegét, hanem az akadémia is elvesztette akadémia jellegét. Meg kell nézni a felnőtt csapatot, az NB1-es csapatot. Alig játszanak, szinte egyáltalán nem játszanak saját nevelésű. De lennének? Van olyan érdemi munka az akadémián, hogy lehetne saját nevelésű futballistákkal játszani? Szerintem lehetne, ha erre lennéknek ösztönözve, ha egy magyar akadémia abból szerezni a bevételét, hogy külföldre elad játékosokat, akkor érdeke lenne játszatni őket az NB1-be. Jelenleg ugye az akadémiák bevétele nem innen származik, tehát nem a teljesítmény diktálja a bevételt, nem a piaci alap és viszonyok teremtik ezt meg, hanem a politikai hovatartozás. Ugye van egy saját tapasztalata a futballból, meg hát politikusnak készül. Orbán Viktor ön szerint miért nem? Miért nem érti ezt? Ugye azt kitalálta ügyesen okosan, hogy hogyan kell fejleszteni stadiont, meg hogyan lehet pénzt pumpálni a futballba. Az, hogy semmi értelme nincs, azt ő miért nem érzékelheti? Hát én úgy gondolom, tehát én nagyon csalódtam ebbe az egészben, hiszen ha én nem gondolom, hogy buták lennének, és nem látnák ezt. Ugyanakkor azt látni kell, hogy ezzel a rendszerrel lényegében legalizáltak egy lopási folyamatot. Tehát, hogy rengeteg pénz áramlik be, az ellenzéki pártoknak ki kell pereljék, hogy ez nyilvános legyen, senki nem érti, hogy hogyan folynak különböző helyekre a pénzek. Én személy szerint jobban örültem volna, ha ez nem a foci kárára megy, hanem valami más. Vagy inkább semmi kárára. De ha már legalább ennyi pénz megy, akkor foci lenne a végén. De így van, sajnos nem. Köszönöm szépen. Én köszönöm, viszontlátásra.